Jó, akkor piros embernek adjuk azt a labdát. Itt a Marci, nézd meg. Geri. Menj rá! Geri, azaz! Jankó, gyere be a pályára először, jó? Apának kell videózni. Kriszta, nincs kamerátok? Hát, de van, de olyan nagy batár, meg hol működik, hol nem működik. Ja. Ugye? Tudod ki? Jött kezdetől az ember. Figyelj már. Kicsit mostanában. Barnusz, ébredj fel! Menjél föl! Csatáról! Szia, Manom! Na, azt hittem észre se veszel. Arany szívem. Hogy vagy, gyöngyöm? Előre! Ja. A összeterítsem arról éjjön a izéért. Gyerünk, menjél oda! Szabi, segíts már be! Tiéd a Szabó, gyere Szabi, gyere már! Gyerünk! Gyerünk, Barnusz! Milán, jövünk vissza, gyere! Védekezünk. Legyen emberes Szabolcs. Marci, nézzél be! Marci. Ahol ember van, oda kell menni. Gyerünk! Gyerünk vissza, Szabolcs. Jankó, előre is jó. Jó volt, Domikán. Gyere, hozzad, nincs embere, hozzad. Ez az, gyerünk erőszakosan. Ez az, Szabi, szép volt. Gyerünk, Milán, meg lesz. Ez ennyi jó. Gyerünk, Bence. Milán. Szabi, gyere már rá! Szabi, ne a kapuszik, te az emberre jössz rá! Embert fogunk kapu felől. Jankó, kapuba menj már be! Kapu közepébe! Marci, keményen. Nem baj, Domikán, nem baj, szép volt. Csak úgy tovább. Anya, elváltom a cipőt. Nem. Mi vagy? Egyből adom a Milánnak. Indul a Milán, indulj Milán! Geri, lesz a puskásod! Gyerünk! Annyit kizavarni a fele. Szabi, embert fogjál! Marci! Nyugi! Kint van, szöglet! Gyerekek, ember fogunk, Szabi, ott van egy ember, oda menjél. Egy ember egyet fog. Marci, te kit fogsz? Marci, maradjál ott, azzal a Milán fog jönni. Ez az, Bence. Gyerünk Milán, vissza, Milán. Szépen tartjuk a labdát. Nem, Roli? Roli? Roli apuka. Ügyesek, csak a gólok maradnak el. Igen. Szépen tartjuk. Hát szerintem még nem ébredtek föl. Gyerekek, egy gólt gyötörjetek. És ott a gól! Ja. Bazd meg! Miért hátrálsz be? Jankó védi a kaput. Jankó! Figyelj rám, pirosba vagyunk. Nem össze-vissza rúgjuk ki. Beceli, Bence! Gyere már le! Bence! Gyere le! Bocsánat, gyere, álljál le. Maradj csak! Mondd elé. Legalább téged is lát, apa. Régi. Itt voltál. Tanúsítjuk. Meg. Gyerünk, Domi! Keményen Még egyet.
Jó. Ez az. Jó, jövünk. Skámat is fölvesszük. Geri, meg Geri, emberhez. Gyere, Szabi, gyere, föl kéne kelni. Hosszú. Gyerekek, egy gól kéne. Jankó, gyere be a pályára! Varjatok már be egyet. Gyerünk, Geri, ügyesen, keményen. Semmi baj! Geri! Gyere már vissza! Ott a gól! Ezt nem hiszem el. Gyere vissza, Marci, nem látta a bírót. Gergő, emberre menjél rá! Gergő, embert fogok! Marci, mögötted van! Szép volt. Gergő, ezt nem fogtad ezt az embert! Ezt bevágta volna. Gyerünk tovább, semmi baj! Gyerünk, Szabi, gyerünk, nem menjél! Passzolj, Barnus! Te fogsz jönni, Gergő, ha kimegy. Te fogsz jönni, Gergő, megy. Gergő, menjél! Szabi, kit fogsz? Szabi! Marci, te kit fogsz? Gyere, Milán! Gyere! Rúg be! Add meg, ötből semmi. Marci, gyere ki a szélére! Pedzegeti a Gergőt, ennyi. Kóstolgatja. Ez az! Gergő! Ha nem jössz el, hogy voltunk. Középkezdés van. Semmi baj, fiúk, Jankó éppen. Mindjárt oszták, ja. Jankó, rúgjuk már. Rúgjad már, Jankó. Geri, játékkal, Geri. Gyere, Milán, gyere, Gergő, gyere. Labda, legyen meg, fiúk. Marci, te itt vagy oda, Gergő. Jogi Ákos olyan. Jó, Szabi végzi, Szabolcs fogja végezni. Menjél előre, Milán, menjél föl. Milán, állj oda, sárgára. Viszem. Szabi, menjél, te végzed. Szabi végzi. Gergő, mozgás legyen. Milán, gyere be! Szabi, gyere már vissza! Elvégezte! Rosszul tette, de gyere! Gyerünk, Domi, gyerünk! Gyerünk előre, Geri! Bepasz! Ez az! Tiéd! Ez az, Gergő, még ott vagy! Pasz meg!